Jó reggelt kívánok, egy-két bejelenteni való. First, next Sunday, can you believe it, is already Palm Sunday. Akár hiszitek, akár nem, jövő vasárnap már virágvasárnap. And, well, it wasn't really planned this way, but we're going to have church lunch next Sunday. Nem igazán terveztük túl a dolgokat, de jövő vasárnap gyülekezeti ebéd van. And so I will make a Facebook event and post it today. Please let us know by like Thursday if you're going to be here. Úgyhogy csinálok rá Facebook eseményt, és egy legkésőbb csütörtökig szóljatok, vagy jelezzétek, hogy tudtok jönni. Let's see, Wednesday night we're in the book of Deuteronomy. Szerdán most az 5 Mózesben vagyunk. Thursday is the English speaking home fellowship group. Friday the Hungarian. Csütörtökön van az angol nyelvű kis csoport, pénteken van a magyar nyelvű. And also next Friday is Good Friday. Not this Friday, but you know. És ugye nem a most péntek, hanem az azt követő péntek pedig már ugye nagy péntek. On Good Friday we're going to be showing the Passion of the Christ here at church at 5 o'clock. És nagy pénteken itt a gyülekezetben fogjuk levetíteni a Passió című filmet. And there will be a movie upstairs for the kids as well. So a gyerekeknek meg lesz saját filmjük ott fönt a gyerekszóliban. it'll be like cartoons and something. Valami rajzfilmek vagy valami. So it'll be a family friendly event. Tehát teljesen ilyen családbarát esemény lesz. We are in Ecclesiastes chapter 7 this morning. Ma reggel pedig a Prédikátornak a 7-es fejezetében. And I want you to think back for a second about the first time you heard about Christianity and the gospel. És próbálj meg visszaemlékezni most arra a leges-legelső alkalomra, amikor a kereszténységről hallottál. Think about the time when somebody presented you with the opportunity to receive Christ. Emlékezz vissza arra az első alkalomra, amikor valaki Krisztus befogadását ajánlotta neked. You got it? Megvan? Got it in your memory? Megvan az emlékeidben? Did it sound something like this? Accept Jesus into your heart and when you die you'll go to heaven. Valahogy úgy hangzott-e, hogy fogadd be Jézus a szívedbe, és hogyha meghalsz, akkor a mennybe jutsz? I'm guessing that was in there somewhere. Szerintem valahogy így volt ez. Because a lot of times when people present the gospel and they present the Christian faith to people, it's like an insurance policy so that when you die, you get to go to heaven. Mert nagyon sokszor így közvetítik az evangéliumot az embereknek, mint valamilyen ilyen biztosítási ilyen projektet, hogy amikor majd meghalsz, akkor a mennybe jutsz. And we think of Christianity as dealing only with our life after death, and it really doesn't affect this life. És sokszor a kereszténységet úgy látjuk, hogy egy olyan dolog, ami ugye a halálunk utáni dolgokra figyel, és az mindennapi életünket az nem érinti. But the truth of the matter is that Christianity is not about just me going to heaven. Viszont az igazság az, hogy a kereszténység nem egyszerűen arról szól, hogy én megyek a mennybe, when I die, amikor meghalok. It's about heaven coming into my life while I'm alive. Hanem az, hogy a menny eljön az életembe, amíg élek. Eternal life doesn't start the day you die. Hiszen az örökké valóság nem akkor kezdődik, amikor meghalsz. Eternal life starts the day that you accept Christ. Az örök életed akkor kezdődik, amikor elfogadod Krisztust. When you become alive in Christ through rebirth. Amikor az újjászületésben te Krisztusban újjá leszel. And Christianity is a life that's lived every day with God that never ends. És a kereszténység az az élet, amit Krisztussal élünk minden nap, és soha nincs vége. And here's I don't want to say the dirty little secret, but here's the hard truth about Christianity. És hát nem azt mondom, hogy ez a kereszténységnek ilyen kis piszkos kis titka, de az az igazság a kereszténységgel kapcsolatban. It's done in daily, mundane, practical matters. Hogy igazániból az ilyen hétköznapi, mindennapi, egyszerű dolgokban van benne. Christianity isn't just about going to church or going to a great conference. A kereszténység nem csak arról szól, hogy gyülekezetbe járunk, vagy nagyszerű konferenciákra járunk. It's about the everyday life, the boring, practical things of life. Hanem a mindennapi életünkről szól, az életnek a gyakorlati, adott esetben unalmas részleteivel kapcsolatos. Because Christianity is not just about the day you die, it's about today too. Mert hogy a kereszténység nem csak azzal a nappal foglalkozik, mikor meghalsz, hanem minden egyes nappal. See, the Bible is not just a book of theories and stories and inspiration. És a Biblia az nem csak ilyen elméletek, vagy ilyen történetek, vagy ilyen inspiráló gondolatok,
gondolatok. You know, because sometimes, you know, on Facebook you can see people posting scriptures, and you know, sometimes there's a nice nature picture or something, and it inspires you. Ugye időnként szoktunk olyanokat látni, hogy emberek kiraknak ilyen igeverseket, és gyakran a háttérben ilyen képre, ami ilyen nagyon szép, ilyen természeti képe, és úgy így inspirálja az ember. It's weird how nobody ever posts anything from Leviticus. Fura, hogy például a 3 Mózesből soha senki nem posztolt You know, még. there's no inspiration there. Eddig. You never know. Challenge? There you go. Kihívás. Okay. I know somebody better accept that challenge. But, you know, sometimes we think of the Bible as just giving us inspiration. Szóval úgy érezzük, hogy a Biblia csak arra való, hogy így inspiráljon bennünket. But the Bible is not just a book of theories and stories and inspiration. It's an extremely practical book. De a Biblia az nem csak ilyen elméleti, meg történeti jellegű, meg ilyen inspiráló dolog, hanem nagyon-nagyon gyakorlatias. It gives us instruction about how to live a good life that's pleasing to God. Arra ad útmutatást, hogy hogyan éljünk jó életet, ami Istennek kedves. And so when the Bible talks about life, it basically separates people into two groups: wise people and fools. És a Biblia ugye az élettel kapcsolatban az embereket 2 csoportra osztja, a bölcsekre és az ostobákra. And I think if you asked anybody, which group would you like to be a part of? I don't think anybody would say, yeah, sign me up for the fools. És hogyha bárkit, ha megkérdeznél, hogy a 2 csoport melyikébe szeretne tartozni, nagyon valószínűtlen valaki azt mondja, hát én szívesen lennék ostoba. I want to be in the wise category. Mindenki azt mondja, hát én a bölcs But kategóriába the akarok problem esni. is, to be in the wise category, you got to listen to God's word. De a helyzet az, hogyha valaki a bölcs kategóriába akar esni, akkor Isten szavára kell hallgatnia. Now there is foolishness in every one of us. Mindannyiunkban van ilyen bolondság. There's going to be foolishness in you till the day that you die. És egészen a halálod napjáig lesz ilyen bolondság benne. But a wise person understands their foolishness. De a bölcs ember fölismeri, megérti az ő And a wise ostobaságát. person, by the grace of God, seeks to change so that they would be a little less foolish. És a bölcs ember Isten kegyelméből igyekszik változni, hogy egyre kevésbé legyen ostoba vagy But by and bolond. large, I think most people, and I think you would want to say, I want to be in the wise category. I want to live a wise life. És úgy gondolom, hogy mindenkire igaz az az állítás, hogy én ebbe a bölcs kategóriába akarok esni, én bölcs életet akarok Because élni. when you look at the comparison and the contrast of the wise and the fools in the wisdom literature, De hogyha az ember végignéz így a bölcsesség irodalomban az ostoba és a bölcsnek az összehasonlításán, most times you see the wise person as protected and blessed. azt látjuk, hogy a legtöbb esetben a bölcs ember az ilyen védelem alatt áll és áldott. And fools, well, they just get into trouble. És az ostobák meg gyakran bajba kerülnek. So how do we live a wise life? What are some things that'll help us live a wise life? Hogyan éljünk tehát bölcs életet? Mi az, ami segít abban, hogy bölcs életet éljünk? Well, I'm glad you asked the question. Nagyon jó kérdés, köszönöm, I've hogy got megkérdeztétek. 11 things for you this morning. Képzeljétek el erre a váratlan kérdésre, 11 válaszom van. In Ecclesiastes chapter 7. A Prédikátor könyve 7-es So what we're going to do fejezetéből. is we're just going to go step by step looking at these 11 keys to living a wise life. Úgyhogy most azt fogjuk csinálni, hogy végigmegyünk lépésről lépésre ezen a 11 kulcson, hogy hogyan tudunk bölcs életet élni. And maybe we'll get out of here by 6. És egy olyan este 6 körül So végzünk. just hang with me. No, we'll be out of here Jó, van hamarabb. before that 5:30. Fél 6-ra meg vagyunk. First thing, if you want to live a wise life, do the right thing every day. Hogy az első dolog, hogyha bölcs életet akarsz élni, akkor tedd minden nap a helyes dolgot. A good name is better than precious ointment. Jobb a hírnév a drága olajnál. Now, precious ointment, or, you know, what we would consider perfume for ladies or cologne for men, it's not a bad thing. És ugye a drága olaj, amit mondjuk manapság mondjuk úgy fogalmaznánk, hogy ilyen parfüm, az azért nem rossz dolog. You know, you put it on so that people are attracted to you. Ugye az ember magára fúrja, és akkor az emberek úgy felfigyelnek. I don't know about you, but you've been at the post office or somewhere, and there's that stinky person in front of you? Nem tudom, hogy vagytok ezzel, de biztos tízsátok van, hogy a postán álltatok sorba, és ott volt ott a sorba egy ilyen büdös ember. It's like, damn, dude. Wow. És akkor azért, You're not attracted to body odor.
És hát az ember úgy nem vonzódik a testszakhoz. And so they put perfume, ladies, or cologne on themselves, gentlemen, to make themselves a little bit more attractive. Úgyhogy az emberek azért fújnak parfümöt vagy ilyesmit magukra, hogy azért vonzóbbak legyenek. Now for us today, perfumes and colognes, they're not a luxury item anymore. És ugye manapság nekünk ezek a kölnik, vagy ezek a parfümök nem túl luxus cikkek. Kölni, that's such a great word, kölni. But in Solomon's day, perfumes and the oils, the good smelling stuff, it was a sign that you were prosperous and wealthy. De Salamon idejében ezek a drága olajok, az ilyen illathordozóak nagyon is drágák voltak, és a jólétet sugározták. You were saying that you're somebody of status, somebody of power. Ez ugye azt jelezte, hogy te valaki vagy, hogy valamiféle hatalmad van. And what Solomon is saying is a good name, or a good reputation, as the Hungarian translates it, is better than a precious ointment. Salamon meg azt mondja, hogy a jó név, vagy a jó hírnév, amit a magyar hoz, az többet ér, mint ezek az olajak. I read the egyszerű fordítás for egyszerű people. Egyszerű embereknek van az egyszerű fordítás, én azt And that's what it olvastam. says, that jó hírnév, a good name is better than oil. A jó név, a jó hírnév az jobb, mint ezek a And drága Solomon olajok. is talking about how having a good reputation is better than any material thing, any possessions or status you may have. Azt mondja Salamon, hogy az ember jó hírneve az sokkal többet ér, mint bármilyen gazdagság, vagy bármi ilyesmi. Because your reputation precedes you, it goes ahead of you. Hiszen az ember a jó hírneve megelőzi, előtte jár. And your reputation can do one of two things. It can open doors or it can shut doors. Hát az embernek a hírneve az ugye két dolgot csinálhat, vagy kinyitja az ajtókat előtte, vagy bezárja. You know, your reputation can determine if someone picks up the phone. Ugye a hírneved arról is szól, vagy azt is meghatározza, hogy vajon valaki felveszi el neked a telefon. You ever get a phone call and you see a person's name and you say, not you. Nem tudom, jártál-e már úgy, hogy csörgött a telefon, és akkor ki volt írva, hogy ki az, és akkor nem áll. You're laughing because you've had that experience. Azért nevetsz, mert te is jártál már így. You know that person's going to complain, that they're going to want something, that, you know, the world's ending. Mert tudod, hogy az ember biztos panaszkodni fog, biztos akar tőled valamit, a világnak éppen most lesz vége. You know, and it's like the 87th time they've called you in the last 4 minutes. Az elmúlt 4 percben a 87-szerre hív. And you're just, because they have a bad reputation. Egyszerűen ugye ilyen rossz hírneve van. Ilyen But there are other people, they call you and you see their name on your caller ID and you're like, yeah, I want to talk to that person. És aztán ugye más emberek, mikor látod kiírva a nevét a telefonodra, hogy hívanak, meg így nagyon örül, But hogy your jaj, de jó. reputation goes before you. Az embernek, tehát a hírneve az saját maga How előtt is your jár. reputation built? Hogyan épül fel az embernek a hírneve? Well, reputation, a good name is built over the course of time. Ugye a jó hírneve az embernek azért az egy bizonyos idő alatt épül It's fel. taking one brick at a time to build the wall of your reputation. Ugye az ember az jó hírnevének a falát így szépen lassan tégláról téglára építi It's fel. doing the right thing every single day. Ez azt jelenti, hogy minden egyes nap a helyes dolgot teszi az The ember. best we know how. Tőlünk telhető legjobban. It's doing the right thing every day to the best of our ability and knowledge by the grace of God. Hogy igyekszünk minden nap a tőlünk telhető legjobbat megtenni Isten And kegyelméből. a good reputation takes a lot of time to build. És ugye az, hogy az embernek jó hírneve kiépüljön, azért az elég hosszú idő. But it takes just one instant to destroy. De egy pillanat alatt összeomlik. You ever destroy a wall? Nem tudom, döntöttetek-e már le falakat? I have. Én már igen. You know, you just take the big sledgehammer and wham! Like baseball, you know. Fogja az ember a nagy kalapácsot, és mint a baseball dír. What took somebody days to build took minutes to destroy. És hát ugye, amit az ember napokig épít ilyen falat, egy perc alatt le lehet And rombolni. that's the thing with reputation. It takes you months, it takes you years to build. És hát ugyanígy van az embernek a jó hírneve is, hogy hetekig, évekig tart, mire fölépíti. But with one bad mistake, with one foolish decision,
you can destroy that. De egy ostoba döntéssel, egy hibával az egészet le lehet rombolni. And wise living, Solomon says, wise living is about building a good reputation. És Salamon azt mondja, hogy a bölcs ember kiépít a jó hírnevét. It's investing today in your future. Hogy ma az ember belefektet a saját It's jövőjébe. taking that brick, even though it's not easy, even though it's, difficult, and laying that brick onto the wall of your reputation. Ugye az ember fogja a következő téglát, még akkor is, hogyha az nehéz vagy kemény munka, és beleteszi a jó hír nevének a falába az újabb So that you téglákat. build a reputation so that in the future people are open to you, they accept you. De az ember építi a hírnevét azért, hogy a jövőben az emberek elfogadják őt, vagy fogadják. And this is hard because today we look at results. We're a very result-oriented society. Ugye ez azért nehéz, mert manapság az eredményeket akarjuk, egy nagyon ilyen eredményközpontú társadalom We vagyunk. want things and we want them quickly. Ugye azonnal akarjuk a dolgokat. Reputation is not built quickly. De az ember jó hírnevét nem lehet olyan gyorsan It's felépíteni. built over time. Nem, az hosszú idő And so we kell. need to not ask what will bring results now, Nem azt kell tehát figyelni, hogy most ebben a pillanatban mi hoz but eredményt, what is the right thing to do. hanem hogy mi a helyes dolog. Not what will gratify me in the moment, but what is the right thing for me to do over the course of my lifetime. Nem az, ami éppen most nekem jól esik, hanem az egész életemre kivetítve mi az, ami jót And tesz. Solomon's saying, don't work to get more stuff, work to build a good reputation. Azt mondja tehát Salomon, hogy ne azért dolgozz, hogy még több cuccod Okay. legyen, hanem azért, hogy a jó hírnevedet építs. So a good name is better than precious ointment, Tehát a jó hírnév jobb a drága and the olajnál, day of death than the day of birth. It is better to go to the house of mourning than to go to the house of feasting, for it is in the end, for this is the end of all mankind, and the living will lay it to heart. és a halál napja a születés napjánál. Jobb olyan házba menni, ahol gyászolnak, mint olyanba, ahol mulatnak, hiszen így lesz vége minden embernek. Szívlelje meg ezt, aki él. What is Solomon saying here? Miről beszél itt Salamon? He's saying, I believe, live every day for that one day. Szerintem azt mondja, hogy minden nap annak az utolsó napnak a fényében See, élj. life is framed by birth and death. Hiszen az életet, ugye a születés és a halál We're szegélyezi. moving from one to the other. Az egyik irányából a másik felé Now, haladunk. death for the Christian, we know it's not the end, and we know it's not a horrible thing. It's a transition. It's moving to be with the Lord. Nekünk keresztényeknek mi tudjuk, hogy a halál az nem egy rossz dolog, hanem az egy ilyen átváltás, ahogy megyünk Istenhez. It's just changing your address, as people say. Ahogy ugye szokták mondani, egyszerűen csak egy lakcímet But from változtatunk. the day of your birth, you're moving to that inevitable future that you cannot avoid the day that you die. De a születésed pillanatától fogva folyamatosan haladsz afelé a nap felé, az elkerülhetetlen nap felé, amikor meghalsz. Now, I know you're thinking, that's so far away. És hát tudom, azt gondolod, hát ez még annyira messze van. So far away. Annyira messze van. In Hungary, according to a 2015 statistic, Magyarországon 2015-ös statisztika szerint the average man lives 72 years. Oh, that's a long time. az átlagos férfi az 72 évig él, ami az egy jó hosszú idő. That's 26,280 days. Az 26.280 nap. nap. And the average woman lives 79 years. És az átlagos nő pedig 79 évig él. 28,835 days. Az meg 28,835 nap. úgy van pontosan. It seems like a lot, no? Ez az elég soknak tűnik, nem? But it goes by pretty quick. De nagyon gyorsan elsuhan. Think of the average. Csak gondolj így az If you're a átlagra. man, think of 72. If you're a woman, think of 79. Hogyha férfi vagy, gondolj a 72-re, ha nő vagy, akkor a 79-re. If that's the case, we're on the B side, buddy. Hogyha ez így van, akkor bizony mi már a B oldalt You hallgatjuk. know? Life goes by quickly. Nagyon gyorsan elszalad az idő. And it's easy to waste your life
1 hour and 1 day at a time. És nagyon könnyű elpocsékolni az embernek az életét, csak így óráról órára, napról napra. What Solomon says is wisdom is starting with the end in mind and living your life in light of that. És azt mondja Salamon, hogy a bölcsember az látja az egésznek a végét, és annak a fényében él. Think of it like GPS. Gondolj úgy, mint a You ever GPS-re. use GPS when you drive somewhere? Szoktatok használni GPS-t, hogyha vezettek? I use Waze. Waze is great. I love Waze. A Waze-et szoktam használni, ez nagyon jó. Magyar sítva, Waze. I love Waze. But Waze only works well if you plug in your destination. És a Waze csak akkor működik jól, hogyha beállítod, hogy hova akarsz eljutni. Otherwise, you just can follow the arrow anywhere, but you're going to get nowhere. Mert hogyha nincsen ez beállítva, akkor amerre éppen mutat a nyilara, mehetsz össze-vissza, de nem jutsz But as soon sehova. as you plug in your destination, it tells you the best way to get there. De mihelyt beállítod az úti célodat, azonnal megmutatja, hogy melyik a legjobb út arra. And the thing is, with life, you need to think about death. És hát igazából a helyzet az, hogy az életben kell gondolni a Now, I'm halálra. not talking about, going goth and wearing black all the time and being depressed. Most nem azt mondom, hogy akkor mindenki állandóan feketét hordjon, meg ilyen But stílusban if you legyen. know where you're going, if you have that destination in mind, it'll help guide you for the best way there. De hogyha azért ez ott van az embernek a fejében, tudja, hogy mi az úti cél, akkor ez segít az úton. And so a wise person thinks about the last day. Bölcsember, tehát az utolsó napra gondol. And the truth is, we don't ever think about the last day. És hát az igazság viszont az, hogy mi nem igen gondolunk az utolsó We like to napra. think of first days. Sokkal inkább az első napokra And we emlékszünk. spend time planning for first days. És azzal töltünk időt, hogy az első napokat tervezzük meg. Parents, think about the time before your first child was born. Ugye szülők, gondoltok arra, mielőtt az első gyereketek megszületett. You got the room ready, you got the furniture, everything looked nice, like a magazine. Ugye megcsináltatok a szobát, a bútorokat, minden úgy nézett ki, mint valamilyen The magazinban. only thing that was missing was the kid. Minden megvolt, már csak hogy a kisbaba hiányzott. And we spend a lot of time thinking about that. És én nagyon sokat tervezünk, Or gondolkozunk ezen. think about when you got married. You spent a lot of time planning and preparing your wedding. Vagy mondjuk, ha a házasságra gondol az ember, ugye az esküvőt nagyon sok idő előkészíti, nagyon sokat And we gondolkozunk prepare rajta. for new jobs and new challenges and new schools and new things. We spend a lot of time preparing for the first day, and that's not a bad thing. De akár, hogyha valami új iskolába gondolkodunk, vagy új munkahelyen, nagyon sokat időt töltünk az első nap eltervezésével, és egyébként ez nem rossz, But we don't really spend any time preparing for the last day. viszont nem túl sok időt töltünk az, hogy az utolsó napot megtervezzük. What do you want your last day to be like? Milyennek akarod te az utolsó We talked napodat? about this earlier in Ecclesiastes. Who do you want at your funeral? Ugye, beszéltünk már erről korábban is a Prédikátor kapcsán, hogy kit szeretné, hogy ott legyen a What do temetéseden. you want them to say about you at your funeral? És mit akarsz, hogy mit mondjanak a temetéseden? How do you want people to feel that you're gone? És mit akarsz, hogy érezzék magukat az emberek, hogy már te nem vagy ott? What difference do you want to have made? Hogyan akarod így jobbá tenni a And világot? Solomon reminds us we can learn a lot, not just by going to parties, but by mourning as well, by going to funerals. És azt mondja Salmon, hogy nem csak abból lehet tanulni, sőt, abból nem igen lehet tanulni, hogy az ember bulikba jár, hanem abból lehet igazán sokat tanulni, hogyha temetésre megy el. And I'll just be honest, we need both. We need parties and funerals. És hát lássuk be, azért mind a kettőre szükségünk van az ünneplésre is, meg a We gyászolásra need is. parties because our God is a God of joy, and the future kingdom is going to be one that's going to be fun. És hát tudnunk kell ünnepelni, hiszen rengeteg okunk van az örömre, és a jövőnkben ott van a dicsőséges király, és ez nagyon jó And lesz, ahogy sometimes leszünk vele. Christians are some of the most boring people on the face of the earth, and that's sad. És hát időnként a keresztények a világ legunalmasabb embere, és ez szomorú. And we need parties. We need to party well És szükségünk van arra, hogy tudjunk ünnepelni, méghozzá jól. to the glory of God, because it pictures the coming kingdom. Hiszen és ez Isten dicsősége, az eljövendő király But we also dicsősége. need to go to funerals De azzal együtt el kell tudnunk menni temetésekre is, to remind us about life, that we're not going to be here forever. hogy emlékeztessük magunkat arra, hogy nem leszünk itt örökké. Because death puts life into perspective. Mert a halál az jó megvilágításba teszi az életet. It reminds you that, hey, look, my days are limited.
Nagyon jól látható ebből, hogy hát a napjaim meg vannak számlálva. Every single day is one day less. Minden egyes nap után egy nappal kevesebb You van. know, that 26,280 is not a constant number. Hiszen ez a 26.280 nap, ez nem egy állandó szám, Every day it's one less, one less, one less. hanem minden nap egyel kevesebb és kevesebb. And so it's a good reminder to us, if we want to live a wise life, live life in light of that last day. Úgyhogy ez bölcs dolog, hogy úgy éljük az életünket, hogy azért ne feledkezzünk el arra az utolsó napról sem. You know, for us, the last day is not a terrible tragedy. Ráadásul nekünk ugye ez az utolsó nap is nem is egy szörnyű tragédia. What does Paul say in Philippians chapter 1? He says, to live is Christ and to die is gain. Hiszen a Filippi levélben mit mond Pál, hogy nekem az élet Krisztus, úgyhogy a meghalás nyereség. Number 3, verses 3 and 4. Sorrow is better than laughter, for by sadness of face the heart is made glad. The heart of the wise is in the house of mourning, but the heart of fools is in the house of myrrh. A következő 3-as 4-es versben: többet ér a bánat, mint a nevetés, ha a szomorú arc mellett jobbá lesz a szív. A bölcsek a gyászolók házára gondolnak, az ostobák pedig a vigadozók házára. What is Solomon saying here? Na nézzük, itt mit mond Salamon. He's saying that in life you need to learn to lament or mourn. Azt mondja, hogy az életben meg kell tanulni, sírni, gyászolni. Sometimes life is just going to come up to you and just punch you right in the gut. Időnként van úgy, hogy az élet ad egy nagy gyomrost. And sometimes life is going to just stinking hurt. És egyszerűen van, hogy ilyen iszonyatosan fáj az And élet. here's the problem. We tend to celebrate the good days and we tend to celebrate our victories. Ugye azért hajlamosak vagyunk az ilyen győzelmeket, meg az ilyen nagy dolgokat ünnepelni. You know, we do this. Sorry. Victories. Egyből a győzelmeknél szelfizünk. You know, we Facebook, we celebrate all the good things in our life, the places we're going, the things we're doing, the great friends we have. Ugye ünnepeljük ezeket a nagyszerű dolgokat az életünkben, hogy milyen jó helyekre jutottunk, milyen nagyszerű barátaink And we vannak. celebrate our victories publicly, but our defeats and our difficulties and our losses, we mourn privately. És ezeket a nagy győzelmeket ilyen közösen ünnepeljük, viszont a gyászunkat, az elbukásainkat, ilyen dolgokat viszont nagyon így befelé fordulóan magányosan And what happens csináljuk. is that leads us to isolation. És ugye ettől így nagyon így elzárkózunk You másoktól. know, when we're victorious, we want people around, we want to share the great things, but when things go bad, we are isolated. Amikor ilyen nagy győzelmeink van, akkor mindenkit magunkhoz ölelünk, azt akarjuk, hogy mindenki ott legyen. Ha viszont ilyen nehézségek vannak, akkor sokkal inkább így elzárkózunk másoktól. And we don't really know how to mourn the difficulties and the hardships of life. És nem tudjuk igazán, hogyan kell meggyászolni az életnek a nehézségeit, ilyen dolgait. But in the Bible and in the culture of the Bible, lamenting was a normal part of people's lives. De a bibliai kultúrában az embereknek az, hogy sírnak, gyászolnak, az teljesen normális része volt a kultúrának. The Eastern way of life, you know, they would set aside time for public mourning. A keleti gondolkodásban megvolt a helye a nyilvános They would gyászolásnak, express their grief. és kifejezték a fájdalmukat. In the isolated West, we hide our grief and our sorrow. És az ilyen elzárkózott nyugatban pedig sokkal inkább elrejtjük a fájdalmunkat. And Christians, we're the worst at it. És hát persze mi keresztények vagyunk ebben a Because legrosszabbak. we put on a mask that, oh, hey, everything's great, my life is perfect, got no problems. Hiszen föltesszük a maszkot, hogy az én életemben minden rendben van, nagyszerű vagyok. All is well with me, no problems here. Én velem minden a legnagyobb rendben, nincs probléma. I walk about 3 centimeters above the ground. Egyébként is legalább 3 centivel a föld fölött Life járok. is great. And we put on this mask so everything's great when it's not. Feltesszük ezt a maszkot, hogy minden rendben van, pedig nem. But in the Bible, there are lamentations. There's a book called Lamentations. There's when the prophets lament. There's the Psalms of lament, and Jesus laments. Viszont a Biblia meg tele van ilyen síralmakkal, hiszen van ugye eleve Jeremiás síralma, egy csomószor egyéb proféták, és maga Jézus is sírt, nem egyszer. And learning to mourn biblically is a good thing. És megtanulni a gyásznak a bibliai módját, az nagyon is It's jó. not joyful, but it's good. It's helpful. Nem örömteli, de jó, segít. Because it helps us to make sense of pain, and it helps us to make sense of suffering. Mert segít így a helyére tenni a fájdalmat, meg a szenvedést. And mourning, the hard things of life, helps put life into perspective.
És a gyász, az ilyen sírás, az segít a megfelelő helyre tenni az élet nehéz dolgait. And sorrow helps us to work through grief. És a szomorúság segít átdolgozni ezeket a fájdalmakat. In chapter 3 of Ecclesiastes, Solomon said there's a time for everything. Ugye a Prédikátor 3-ban Salomon azt írja, hogy mindennek megvan a maga ideje. There's a time for joy. Megvan az örömnek az ideje, But there's also a time for grief. de megvan a gyászolásnak is az ideje. There's a time to welcome other people into your hardship so that they can help you. Megvan az ideje annak, hogy más embereket így behívj a te nehézségeidbe, hogy tudjanak segíteni. See, wisdom is learning how to deal with the hard things of life. Szóval a bölcsesség segít abban, hogy hogyan rendezzük az élet What nehéz Solomon dolgait. is saying here is that wise people, they learn mourning, where fools, they just kind of, yeah, whatever. Next thing. Ja, azt mondja Salomon, hogy a bölcsember megtanulja elgyászolni a dolgokat, míg az ostobák csak így elsuhannak, hogy jöhet a következő, jön a következő. You know, the fool is in the house of myrrh. They're just avoiding their pain with trying to have a good time. Az ostoba az igyekszik elkerülni ezeket a nehézségeket, az ilyen könnyű dolgokat And szereti. fools try and numb the pain of life. És az ostobák igyekeznek így az élet And fájdalmaitól they try and megszabadulni, avoid the pain of life. meg elkerülni az élet fájdalmas Wise részét. people embrace all that life gives them, A bölcsember megragad mindent, amit az életben van, and they go through it, és keresztül megy rajta. knowing that on the other side is God and an opportunity for joy. Tudja azt, hogy a másik oldalon ott van Isten, és lehetőség van az örömre. Sometimes you have to go through the valley of the shadow of death Időnként keresztül kell menni a halál árnyékának to a get to the völgyén, joy of the Lord. hogy elérhessünk az Úr örömébe. And a wise person learns how to get through this, És a bölcsember megtanulja, hogy hogyan kell ezeken keresztül to menni. go through the hardship of life. Hogy hogyan kell az élet nehézségei Is there keresztül menni. someone or something you need to mourn that you haven't? Vajon van-e valami az életedben, amit meg kellene így gyászolnod, amit még nem tettél Because meg? until you learn to mourn and to lament, you're stuck in the valley of the shadow of death. That's just the way it is. Mert amíg meg nem tanultál bizonyos dolgokat így meggyászolni, és így sírni ezek fölött, addig ott ragadtál a halál árnyékának a völgyében. Lamenting is that thing that helps pull us out. Pont ez a sírás, a gyász az, ami kihoz belőle bennünket. Verses 5 and 6, number 4. It is better for a man to hear the rebuke of the wise than to hear the song of fools, for as the crackling of thorns under a pot, so is the laughter of fools. This also is vanity. A negyedik dolog, az 5-6 versben, jobb a bölcsek dorgálását hallgatni, mint az ostobák énekét hallgatja valaki, mert olyan az ostoba nevetése, mint a tövis ropogása a fazék alatt, ez is hiába valóság. If you want to live a wise life, don't listen to everybody. Hogyha bölcs életet akarsz élni, akkor ne hallgass mindenkire. The wise people and the foolish people have one thing in common. They both want to tell you what to do. Mind a bölcsnél is, meg az ostobánál is ugyanaz a helyzet, mind a ketten meg akarják mondani, hogy mit tegyél. Because the way life is that we can't figure it out on our own. Mert hát az élet olyan, hogy az ember nem tudja megoldani A egyet. lot of times we need the advice, we need the counsel, we need the wisdom of other people. Nagyon sokszor szükségünk van más embereknek a tanácsára, bölcsességére, So we can learn from their experiences and learn from the wisdom God has given them. hogy tudjunk tanulni az ő bölcsességből, abból az élettapasztalatból, amit Isten nekik adott. And so it's good to get counsel and wisdom so you can make a good decision. Úgyhogy jó dolog tanácsot kérni, hogyha az ember jó döntést akar hozni, But you shouldn't listen to everybody. de nem szabad akárkire hallgatni. You can't take advice from everybody, and you can't not take advice from anybody. Tehát nem lehet így mindenkitől tanácsot kérni, nem lehet csak úgy bárkitől tanácsot kérni. You have the option. You need to listen to certain people and not listen to other people. Oda kell figyelni arra, hogy ki az, akikre lehet hallgatni, ki az, akikre meg nem lehet And so hallgatni. you need to keep an ear closed to the fools and an ear open to the wise. Úgyhogy egyszerűen oda kell figyelni, hogy bezárjuk a fülünket az ostobák felé, és hogy a bölcsek felé nyissunk. This doesn't mean an ear open to the people you like and an ear closed to the people you don't like. That's not what I'm saying. Na de nem azt mondom, hogy bezárjuk a fülünket azok felé, akiket nem kedvelünk, és csak azokra figyelünk, akiket kedvelünk. You keep an ear open to wisdom and you keep an ear closed to foolishness. Hanem a bölcsességre kell nyitottnak lenni, és az ostobaságra kell bezárni. How do we know who fools are? Honnan lehet fölismerni az ostobákat? Fools,
they don't take anything seriously. Az ostobák azok, akik nem vesznek semmit se Solomon komolyan. talks about the songs of fools. Beszél itt Salamon az ostobáknak az énekéről, You know, nothing's serious to them, everything's a joke. akiknek semmi, minden csak ilyen poén, semmi se komoly. You know, and if there's somebody who they make light of everything, you probably shouldn't listen to them. Úgyhogy ha valaki így mindent ilyen nagyon könnyen vesz, arra nem érdemes hallgatni. You know, so be careful who you listen to, who you get advice to. Figyelj arra, hogy kire hallgatsz, kitől kérsz tanácsot. In Proverbs, Solomon says, "He who walks with the wise will become wise." Ugye a példabeszédekben azt mondja Salamon, hogy aki a bölcsekkel jár, az So maga is if you bölcs want lesz. to have a wise life, a good life, listen to wise people. Don't listen to anybody. Úgyhogy ha ilyen bölcs, jó életet akarsz élni, akkor a bölcsekre hallgass, senki másra. Number 5 in verse 7, surely oppression drives the wise into madness, and a bribe corrupts the heart. Az 5. ilyen pont a 7-es, 8-as versben. Az elnyomás oktalanná teszi a bölcset, és az ajándék megrontja a szívet. What is Solomon saying here? Mit mond itt Salamon? He's talking about taking shortcuts to power or wealth. Itt arról beszél, hogy hogyan lehet így a rövidebb úton elérni az ilyen hatalmat, gazdagságot. Sometimes it's very tempting in life to take a shortcut. Ugye időnként azért ez nagyon csábító az életben, hogy levágjuk Now, az utat. I know I'm the type of person when I'm driving, I hate sitting still. És hát én tudom, mert én az a típus ember vagyok, hogy amikor kocsival megyek valahova, nagyon utálok And egy helybe I'll try állni. and take a shortcut És igyekszem mindig így levágni because I az want to be utat, moving, you know. mert igyekszem mindig Sometimes haladni. shortcuts are not the shortest way. De időnként ezek a levágások nem mindig a legrövidebb And utak. what Solomon is talking about here is people who are doing unethical and possibly illegal things to benefit themselves. Itt ugye arról beszél Salamon, amikor az emberek nem etikus, adott esetben akár illegális dolgot is tesznek, hogy nekik jó legyen. It will lead to madness and corruption of the heart. És hát ugye ez a szív romlásához vezet. See, people make a decision today, but don't think about the effects of that decision long term. Hiszen az emberek, amikor döntenek, hogy csak a mára gondolnak, és nem gondolnak bele, hogy hosszú távon ennek milyen hatása lehet. I saw recently a quote of a CEO of a company. I forget which company. Olvastam egy idézetet az egyik cégnek a vezetőjéről, nem emlékszem, melyik cég volt And he ez. said, it's my job to make sure that decisions are good, not just in the short term. És ő azt mondta, hogy nekem az a dolgom, hogy biztosítsam azt, hogy a döntéseknek nem csak rövid távú előnye van. And sometimes all we do is we look at decisions in the short term and we forget about the long term. És időnként tényleg így gondolkozunk, hogy rövid távon jó, akkor jó, és nem gondolunk bele a hosszú And távú what Solomon is saying here következményekbe. is only thinking in the short term is gonna not have a good end. És azt mondja Salamon, hogy ha csak rövid távon gondolkodunk, annak nem lesz jó vége. Verse 8, better is the end of a thing than its beginning, and the patient in spirit is better than the proud in spirit. 8-as vers. Jobb valaminek a befejezése, mint az elkezdése, jobb türelmesnek lenni, mint kevélynek. What he's saying is if you want to live a wise life, make the last day the best day. Azt mondja, hogy ha bölcsen akarsz élni, akkor legyen az utolsó nap a legjobb. Make sure that you have patience to finish the race. Figyelj arra, hogy legyen türelmed befejezni a versenyt. I remember when I was in elementary school. Emlékszem, amikor általános iskolás voltam, Oh, thousands of days ago. több ezer nappal ezelőtt, Maybe 10,000, 12,000 days ago, I don't know. 10-12 ezer More. napja, vagy még annál is több. Long time ago. Szóval régen. And we went to a park near where the school was, and we had a race. És a sulink mellett volt egy park, oda elmentünk, és ott rendeztünk egy versenyt. And the whole class was running this race. I don't know, it was a couple kilometers or something. És az egész osztálynak kellett futnia, most nem tudom már mennyi volt, de egy pár kilométer. And when they said go, yours truly was out in front of the pack. És amikor elindult az ember, ott volt a végén. No, I was in the voltam front. Jaj, nem, bocsánat. Én voltam az elején. And I was like, yeah, I'm going to win, because I like winning. És úgy futottam, és éreztem, hogy nyerni fogok, mert amúgy nagyon szeretek nyerni. I hate losing. I'm very competitive. És hát sajnos én nagyon ilyen versenyszellem vagyok, nagyon utálok veszíteni. Second place in my mind is the first loser. Ugye az én fejemben a második hely az első a vesztesek közt. You know, and so I was out in front. De ott voltam az elején. And I had a really good start. És tényleg nagyon jó kezdtem. But
but I did not win the race. De nem én nyertem, Because I wasn't thinking about the end. I was thinking about the beginning. mert nem gondoltam a végére, nem gondoltam végig, csak az And elejére gondoltam. I finished somewhere in the middle of the pack. Valahol így középmezőnybe végeztem. And Solomon says, a proud person has a good start, but a patient person has a good finish. Azt mondja Salmon, hogy a büszke ember jól kezd, de a türelmes ember jól is fejezi be. And we should be concerned about how we finish things, not just how we start things. Nagyon érdemes odafigyelni, hogy hogyan fejezzük be a dolgokat, nem csak az, hogyan kezdjük el. You know, there's so many people in the world, they start something, but they never finish. Nagyon sok ember van a világon, egy csomó mindent elkezdenek, de sose fejezik be. They start a course, they never finish. They start a marriage, they never finish. Elkezdenek egy sulit, és soha nem fejezik be. Elkezdenek egy házasságot, és nem fejezik They be. start a job, they never finish. They start a project, they never finish. Elkezdenek egy munkát, nem fejezik be. Elkezdenek egy projektet, nem fejezik They be. start with all this, you know, excitement and enthusiasm. Nagy izgalommal, lelkesedéssel But they kezdik, don't have the perseverance to see it to the end. de nincs bennük a kitartás, hogy végig vigyék. You know, and it's important that by the grace of God, we think about the end. És Isten kegyelméből fontos az, hogy a végét is lássuk. That we see that it's not only how I start the race that's important, it's that I finish the Hogy race. lássuk azt, hogy nem csak azt számít, hogy hogyan kezdtem el a versenyt, hanem hogy hogyan is fogom befejezni. You know, because it's so easy to start a race. Hiszen egy verseny nagyon könnyű It's elkezdeni. really hard to finish a race. Nagyon nehéz You befejezni. ever run a race before? Nem tudom, futottál-e már ilyen I've futóversenyen? ran a race before. Én is futottam már. You know, I remember I ran a half marathon, and, you know, halfway through it's like, I'm going to die. És emlékszem, futottam fél maratont, és a felénél azt érzem, hogy na most meghalok. But you know, I had encouragement and we continued on. De volt, aki bátorított, és And így it tudtunk took tovább menni. patience to get to the end. És hát nagy türelem kell ahhoz, hogy az ember végig And menjen. Solomon said the end is better, so prepare for that last day. Think about the last day. És azt mondja Salmon, hogy a befejezés az fontosabb, úgyhogy gondolj arra az utolsó részre, az utolsó napra. Plan for the last day. Tervezz az utolsó napra. You know, yeah, weddings are great, Igen, az esküvők nagyszerű but dolgok, that's the beginning. tehát az a kezdet. You got to think about the end. Gondold végig. Yeah, the birth of a child, it's great, but you got to think about the end. Egy gyermek születése nagyszerű dolog, de azt is ugye végig kell vinni. The end of a thing is better than the beginning. Ugye valaminek a befejezése jobb, mint a kezdet. Don't just focus on the beginning, focus on the end and how to get there. Ne csak az elkezdésre figyelj, hanem annak a befejezésére is, meg hogy jutsz el oda. If you want to live a wise life, verse 9, do not be quick in your spirit to become angry, for anger lodges in the bosom of fools. Don't let anger rule your life. Hogyha bölcs életet akarsz élni, akkor a 9-es vers, ne bosszankodj föl lelkedben hirtelen, mert a bosszankodás az ostobák szívében tanyázik. Now, there is such a thing as righteous anger. Van olyan, hogy igazságos harag. Because anger is an emotion that God has built into people. Hiszen a harag az egy olyan érzelem, amit Isten épített az emberekben. They are not inherently good. Like any emotion, it's not inherently good or bad. És hát ugyanúgy, mint bármelyik más érzelem, alapvetően nem jó vagy Because rossz. sometimes Christians, we think anger is bad, love is good. Mert ugye mi keresztények időnként úgy gondoljuk, hogy hát a harag az rossz, a szeretet meg jó. We're created in the likeness and image of God, and one of the attributes of God is anger, and we have anger in us. Tehát minket Isten a saját képmására teremtett, és Istennek az egyik természete vagy jellemvonása az a harag, és bennünk is And van there ilyen. is such a thing as righteous anger. És tényleg van ilyen, hogy igaz harag. Jesus displayed it in the temple a couple of times. Jézus is megmutatta ezt néhányszor a templomban. Paul said, be angry, but don't sin. Pál is azt mondja, hogy ám haragudjatok, de ne vétkezzetek. So this means you can't have anger in a good way that is a motor or a fuel for change in a good way. Ezért tehát van a haragnak egy olyan változata, ami pont a változásra vezető erő. Now, I'll just say this, most of our anger is not that. Azért azt hagyd mondjam el, hogy a haragunk legnagyobb része az nem ilyen. Most of the time we have what's called unrighteous anger. A haragunknak a legnagyobb része az igazániból ilyen igazságtalan harag.
Unrighteous anger is that guy driving 30 in front of you in a 50. Az igazságtalan harag az, amikor fejlegesít az, hogy előtted 30-al mennek, mikor 50-nel lehet. Unrighteous anger is when the bus driver goes right past you and splashes you with water. A nem igaz harag az az, amikor elmegy melletted a busz, és így jó becsap vízzel. Unrighteous anger is when you're at the store and the person in front of you has no idea how to work their bank card. A nem igazságos harag az, amikor ott állsz a sorban, és az előtted lévőnek fogalma sincs, hogy kell bankkártyával fizetni. And you're thinking to yourself, come on, it's not rocket science. És akkor ott vagy, hogy nem igaz, hát ez annyira nem lehet bonyolult. Give the person the card, type in your number, that's it. Add oda a kasszásnak a kártyát, üssébe 4 számot. Unrighteous anger is when we feel that people make our lives difficult, or they inconvenience us, or they don't do what we want. Az igazságtalan harag az, amikor azt látjuk, hogy az emberek megnehezítik az életünket, és hogy nem a kényelmünket szolgálják. If you have small children, you know what this is. Hogyha kisgyerekeid van, akkor tudod, milyen ez. You ask them to do something. És mondasz neki valamit, hogy csináld meg. Now, children are born with selective hearing disorder. A gyermekek sajnos szelektív hallással rendelkeznek. Yeah, it's a selective hallásrendellenességgel születnek. Every child is born with it. They don't diagnose it, but every child is born with it. Nem diagnosztizálták, mert hogy minden gyerek azzal született. And so a child doesn't listen to you. Úgyhogy amikor egy gyerek nem figyel oda rád, and you're thinking, I told you twice, go brush your teeth. Elmondtam kétszer is, hogy menj és mos a fogad. And they don't. És nem. So what do? Mit csinálsz? You get angry and you yell. Felbosszantod magad és kiabálsz. That's unrighteous anger. So you know what I'm talking about. Na, szóval ez az igazságtalan harag, úgyhogy tudjátok, miről beszélek. It's when people don't do what we want or they go against us. Amikor az emberek nem azt csinálják, amit mondunk, amikor ellenünk fordulnak. And Solomon says, if you want to live a wise life, don't let anger rule. Don't get so uptight about things. This is what I need to hear, because I get mad at things and people. Salomon meg azt mondja, hogy ha bölcs életet akarsz érni, akkor ne bosszants fel magad olyan könnyen. Ez pont olyan, amit nekem különösen hallanom kell, mert tipikusan ilyen vagyunk. Don't be quick in your spirit to become angry. Ne legyél ilyen hirtelen haragú. Don't have a short fuse, because God doesn't have a short fuse. Ne legyél ilyen türelmetlen, mert Isten sem az. And I guess you could really just say, Solomon's saying, look, relax. If you want to live a wise life, just relax a little bit. Don't be so uptight. És tulajdonképpen azt mondja Salamon, hogy ha ilyen bölcs életet akarsz élni, akkor nyugi. All right. Next thing in verse 10, number 8, say not, why were the former days better than these? For it is not from wisdom that you ask this. A 8., a 10-es versben, nem mondd azt, hogy miért voltak jobbak a hajdani napok a mostaniaknál, mert nem bölcs dolog, ha ilyet kérdezel. In the egyszerű fordítás, it says the régi szép napok. A régi szép napok, régi szép idők. It is foolish to look back on your life and say, oh, the good old days. Ugye nagyon ostobaság, így visszanéz az életed, és azt mondja, hogy azok a régi szép idők. Because the fact is, you can never move forward if you're always looking backwards. Mert ugye a helyzet az, hogy az ember soha nem halad előre, mindig hátrafelé kacsingat. If your head is always looking back, well, guess what you're going to do? You're going to run into something, you're going to trip, you're going to fall, you're not going to move forward. És erre mi történik, akkor az ember mindig hátrafelé nézeget, miközben előre halad, előbb-utóbb neki megy valaminek, vagy beleesik valamibe. And if you want to move forward in life, and that's the goal, to continually be moving forward, you got to stop looking back. És ha az ember előre akar haladni, már pedig az életben ez a lényeg, vagy ez a cél, hogy előre haladjunk, akkor hagyd abba, hogy állandóan visszafelé nézeget. In a wise person, they learn from the past, but they look forward to the future with the expectation of what God will do. A bölcs ember ugye tanul a múltból, de előre néz, előre halad, azzal az elvárás, hogy vajon itt Isten mit fog hozni. You can't move forward in your life if you're always looking back at how things used to be. Nem lehet előre haladni, ugye azért az állandóan azt figyeli az ember, hogy mi is volt régen, hogy volt ez. Jesus, he said once in Luke, he said, remember Lot's wife. Ugye ezzel kapcsolatban azt mondja Jézus a Lukácsban, hogy emlékezzetek Lót feleségére. Lot and his family were being freed before God sent fire on Sodom and Gomorrah. Ugye Lótot és a családját Isten kimentette, mielőtt elpusztította volna Sodomát és Gomorrát. And God had graciously sent angels to help Lot and his family get out. És Isten irgalmából küldött egy angyalt, hogy kivezesse a családot. And they're running away from Sodom and Gomorrah, and Lot's wife turns around. Oh, I missed my home.
I want to go home. És ugye menekülnek kifelé a városból, és Lótnak a felesége egy visszanéz, és hogy ó, de sajnálom, hogy oda van az otthonunk, jaj, de Oh, rossz. the good old days when we lived in Sodom and there was all kinds of weird sexual practices around us and debauchery and bad things. Oh, the good old days. Jó, azok a régi szép idők, amikor még Sodobában éltünk, amikor azok a nagyon fura, mindenféle ilyen szexuális orgiák voltak, meg azok a nagy gyilkosságok, minden, ó, a régi szép napok. She was turned into a pillar of salt for looking back. És emiatt ő ugye sóbálványá She's merevedett. walking away from a godless culture and she looks back desiring it and he turned to a pillar of salt. És egy istentelen kultúrából megy kifelé, és állandóan visszanézeget, és sóbálványá And so if merevedik. we want to plow the field that God has for us, we need to stay focused on the future. És hogyha ugye fel akarjuk szántani azt a földet, amit Isten így elénk helyezett, akkor előre kell néznünk a jövőbe. Jesus said life with God is like plowing a field. Ugye a Jézussal való élet az olyan, mint egy szántás. And if you're always looking back, that line ain't going to be straight. Ha állandóan visszafelé néz az ember, akkor az mindig elkanyarodik össze-vissza. Fools, Solomon says, talk a lot about the good old days. Az ostobák, mondja Salomon, sokat beszélnek a régi szép időkről. And Paul the apostle, he says, leaving the things that are behind, I press forward. Pál meg azt mondja, hogy ami a múltban tűnt, az hátrahagyva, és ami előttünk van, annak neki feszülve. And you can't press forward until you free yourself of the past. Az ember így nem tud így előre haladni, hogyha nem szabadul meg a múlttól. Whether it's a bad past or a good past. Legyen az akár jó vagy rossz You múlt. can't move forward unless you deal with the past, unless you process it. Ugye nem lehet addig előre haladni, amíg el nem rendezi az ember a múltját. Grieve it if you need to grieve it, but then you move on from it. Amit meg kell gyászolni, az gyászold meg, és aztán menjél előre. You don't forget it, you're always going to remember it. Ugye nem kell elfelejteni, úgyis emlékszik az But you ember. process it, you grieve it, and you move on from it. De feldolgozza az ember, adott esetben meggyászolja, és akkor megy előre. Fools always look back and say the good old days. Az ostobák csak visszanéznek mindig, hogy azok a régi szép idők. Foolish people are always looking at their past. Az ostobák mindig a múltra néznek. Okay. If you want to move forward, you got to stop looking backwards. De ha előre akarsz haladni, akkor abba kell hagyni a hátrafelé kacsingatást. Next, in verse 11, wisdom is good with an inheritance, an advantage to those who see the sun. For the protection of wisdom is like the protection of money, and the advantage of knowledge is that wisdom preserves the life of him who has it. Következő 11-es verstől. Jó a bölcsesség az örökség mellett, hasznos azoknak, akik látják a napot. Mert oltalom a bölcsesség, akár csak a pénz, de hasznos dolog tudni, hogy a bölcsesség élteti azokat, akiknek van. Wisdom and wealth are good things. A bölcsesség és a gazdagság ezek jó dolgok. Think of them as two oars in the boat of life. You need both. Úgy gondolj erre, mint hogy az élet csónakjának két evezője, mind a kettőre szükség van. Wealth and wisdom can be very helpful and useful in the times of life. Hiszen az életben mind a bölcsesség, mind a gazdagság tehát jó hasznát látjuk. But neki. what's more important than wealth is wisdom. De a bölcsesség az fontosabb, mint a Yeah, wealth gazdagság. can help make some of life's problems go away. Hát igen, a gazdagság bizonyos problémákat megold az You know, életben. you dropped a couple of gold bars on me right now. Well, I'd try and catch them, but it would solve some problems in life. Hogyha most hozzám vágnál egy pár aranyrudat, igyekezném elkapni, és hát persze egy-két dolgot megoldana az And életemben. if I gave you a bar of gold, that would solve some of your problems, no? De te se sértődnéd meg, hogyha hozzád vágnék én egy aranyrudat, And megoldaná money egy-két can be a good helyzetet. thing. És a pénz az jó And dolog again, the lehet. Bible's not against money. We've talked a lot about it. És hát a Biblia az nincs a pénz ellen, beszéltünk már erről. But wisdom is even better. De a bölcsesség annál is jó. Wisdom is more valuable than money A bölcsesség az értékesebb, mint because a pénz. wisdom can save your life. Mert a bölcsesség megmentheti az See, életedet. knowledge tells you what's true, wisdom tells you what to do with that knowledge. A tudás elmondja, hogy mi az igazság, a bölcsesség meg az, hogy mit kezdj ezzel. But we should strive for wisdom Törekednünk kell a bölcsességre, because it doesn't guarantee freedom from hardships, it guarantees a course through hardships. nem biztosítja azt, hogy nem leszünk soha nehézségben, viszont segít átmenni a nehézségen. Next thing, verse 13, consider the work of God. Who can make straight what he has made crooked? In the day of prosperity be joyful, and in the day of adversity consider God has made one as well as the other, so that man may not find
out anything that will be after him. Következő 13-as verstől. Figyeld meg Isten alkotásait, ki tudná kiegyenesíteni, amit ő görbévé tett. A jó napokban élj a jóval, a rossz napokban pedig lásd be, hogy ezt is, amazt is Isten készítette azért, hogy az ember ne találja ki, mi következik. First thing, verses 13 and the first part of 14, accept the way God does things. A 13-as és az első fele a 14-esnek az az, hogy fogadd el, amit Isten ad. And we've talked about this. I think this is one of the big ideas of Ecclesiastes is accepting the way God does things. És hát ez egyik legfontosabb gondolata a Prédikátor könyvének, beszéltünk már, hogy elfogadni azt a dolgokat, ahogy Isten intézi a dolgokat. And this is hard because a lot of us, we have our plans and our dreams. És hát ugye ez azért nehéz, sokunknak megvannak a maguk álmai, tervei. And then life happens, but we know God's in control and things don't end up the way we thought they would. És hát ugye megy az élet, és nem úgy alakulnak a dolgok, hogy mi szerettük volna. And because things don't end up the way we thought they would, we get discouraged. És mivel a dolgok nem úgy alakulnak, ahogy mi gondoltuk, ezért ugye elbátortalanodunk. And we got to remember that God doesn't work for me. He's not my employee. De ne felejtsük el, hogy Isten nem nekem dolgozik, nem az alkalmazottam. He's not my genie who I say, okay, God, work your magic, fix this problem. Nem a kis jó szellemem, akinek így bármit mondhatok, hogy old meg a problémámat. He is our Lord. Hanem ő a mi urunk. And because of that, I need to go with his plan, not mine. És ezért nekem az ő tervébe kell belesimulnom, nem fordítva. Consider the work of God. Who can make it straight if God has made it crooked? You can't change what God has done. És hát ugye figyeld meg az Isten alkotását, ki tudnák kiegyenesíteni, amit ő görbévé tett, ki tudnám megváltoztatni az Isten dolgait. And sometimes we just need to accept our lives. Egyszerűen csak van, hogy el kell fogadnunk az életünket. And accept that maybe it didn't work out the way we wanted, but it's working out the way God wants it. Elfogadván azt, hogy lehet, hogy nem úgy fog alakulni, ahogy mi szerettük volna, hanem úgy, ahogy Isten akarja. And so Solomon understands that, God is in control. Salamon tehát megérti azt, hogy Isten van uralmon. And he also understands that on some days God is going to give us prosperity, and on some days there's going to be adversity, and we got to accept both from the hand of God. És ugye azt mondja, hogy vannak, amikor valami jólétet ad Isten, más alkalommal nehézséget ad Isten, de mind a kettőt el kell fogadnunk Isten kezéből. Job said, should I just accept good from the hand of God, not evil? Ugye Job is ugyanezt mondta, hogy csak a jót fogadjam el Isten kezéből, a rosszat nem. We need to accept that whatever comes into our life, it's coming to us through the filter of God's love for our good. És ezt sem szabad elfelejtenünk, hogy bármi is jön az életünkbe, az Isten szeretetének a szűrőjén megy először keresztül, és a mi javunkra van. And God has made these things. És Isten alkotta meg ezeket a dolgokat. So it's a matter of accepting it and learning in it, rejoicing in it, and moving forward in it. Tehát ugye ez arról szól, hogy így elfogadjunk, tanulunk ebből, örvendezünk aztán, és megyünk tovább. And the last thing, at the end of verse 14, he says, so that man may not find out anything that will be after him. És az utolsó dolog, itt a 14-es versnek a második része, hogy az ember ne találja ki, mi következik. Here's the thing. The last point of wisdom is we don't know what's going to happen when we're gone. És itt ebben az utolsó pont az az, hogy egyszerűen mi nem tudjuk, hogy mi következik miután. We don't know what's going to happen in our life. Nem tudjuk, hogy mi történik a jövőben az életünkben. It could be prosperity, it could be adversity. Lehet, hogy bővelkedés, lehet, hogy nehézség. We shouldn't think that we're entitled to anything. Ne gondoljuk, hogy bármi így automatikusan magától értetődően jön. Because life is such that anything and anyone can change in an instant. Mert az élet az olyan, hogy bármi és bárki egy pillanat alatt megváltozhat. Anything and anyone can be taken from us. Bárkit és bármit el lehet venni tőlünk. And knowing this, it leaves us with a few options. És hogyha ezt tudjuk, akkor néhány lehetőségünk van. When adversity comes, when the hard things come, you can get bitter. Amikor az emberre jön ez a nehézség, akkor megkeseredhet. Because why did God take this from me? Miért tette ezt Isten velem? You could choose not to enjoy anything, because if you don't enjoy anything, you won't be sad when it's gone. Aztán azt is lehet választani, hogy soha nem élvezek semmit, mert hogyha elveszik tőlem, akkor úgyis oda van. Or you can enjoy what God has given you for as long as you have it.
Vagy pedig azt csinálod, hogy élvezed, amit van, amíg van, And when it's gone, be grateful for what God gave you. és amikor annak adott esetben vége van, akkor hálás vagy Istennek, hogy eddig is volt. Nothing lasts forever, not even us. We don't know what's going to happen after us. Hiszen semmi sem tart örökké, ugye mi sem tartunk ilyen értelemben örökké, nem tudjuk, hogy utánunk mi következik. So we are called to enjoy what God has and who God's put in our life for as long as God gives us time on the earth. Úgyhogy az a dolgunk, hogy élvezzük azokat a dolgokat, amiket Isten nekünk adott, addig, amíg ezek vannak, vagy amíg itt vagyunk So a these are Földön. 11 things that I hope will help you and me live a little bit wiser life. Ez az a 11 dolog, amiről úgy gondolom, hogy segít abban, hogy egy kicsit bölcsebben éljük az életünket. Let's pray. Imádkozzunk. Lord, we thank you for your word. Urunk, köszönjük azt Te igédet, And we thank you that your word is intensely practical. és köszönjük azt, hogy a Te igéd nagyon-nagyon gyakorlatias. We pray that you would help us to learn these things and take them to heart, Urunk, segíts, hogy ezeket a dolgokat megtanuljuk, és így a szívünkben that we forgassuk, might live wise lives. hogy bölcs életet élhessünk. In Jesus' name. Jézus nevében. Amen. Amen.